Na, figyeljetek, élőben videózok és csocsó közvetítést folytatok egyszerre. Csatássort nézzük meg, az egyiknek leszakadt a törzse, mert úgy meglőttem. A másikig fel van öntettetve, mert úgy meglőttem. És jól elvezeti. És Attila támad. És az is tett. Anyám belőtte. Kis segítséget kapunk. Most veszed? Aha. Bennem ez a tévébe! Bennem bukul a tévébe. Na jó. Tetszó! Ez volt a gól. Ilyenkor elvileg oszt a labda. Így van. Gina, kérlek segíts. Helyez játékba. Golyó. És a kiúzott sorszám. Köszönöm, és így szerinted ki éri el a golyót? Senki. Olá. De csak kézzel. Nem vagy. Amúgy ez a csocsos videó pont benne lesz a Kossuth bemutatós. Szóval most egyébként... Hát ti nem félsz bele az izmos testeddel. Jó van már. Na mehet már, de mit vagy kell? már itt most. Itt egy részember. Na most figyelj. Hallod, ez mi? Ez nem ért, nincs lábad. Azért nem nyerek. Hát, ha lenne lába, akkor sem tudnád eldönni. Na. Most figyelj. Állítok a lábat hasonlóval, bazd meg. Kiszoltad el, rúgok, bazd meg. Bocsánat, a tippet. Na, mi van? Próbálkozik, de nem tud a kis köcsög lőni. Ő nem tud, mutatkozz be. Te vagy. Én vagyok a nyomorék. Én vagyok. Kicsit nyomorék. Nagyon. Nem baj. Leszakadt a testem. Köszönjük, Gina. Mehet másodforduló. Halló! Hájos, adj egy kis előtt. Hagyjuk. Jó, nem? Nixon. Beosztom a kezem. Öls le! Köszönjük szépen. Végtől reflektálja. Gyönyörű. Gyönyörű. Mire vár? Vegy. Ne. Sokat vártál! Most! De mi? Hopp! Cheater maga. Állító. Várjál. Nem mondom, ez már nem. Elfáradtak Az ezt. évben nem volt. Szépen és úgy. Nem mondom, az vicc. Köszönöm szépen a figyelmet, viszontlátásra!